A szerencse szombatba hétről hétre 25 játékos érkezik. Közülük valaki 1 millió forintot nyer, ezt önök is jól tudják. Korábban volt, hogy 5 vagy éppen 10 játékos között dőlt el milliók sorsa, még régebben pedig a lottószámokkal megegyező székszámok jelentettek százezreket. Most a sorsolás előtt kérdeztük játékosainkat vágyaikról, álmaikról. Ha én nyerném az 1 milliót, akkor elmennék Hollandiába nyaralni. A feleségem szeretne régóta egy új konyhabútort, lehet, hogy az lesz belőle, ha a húzónak sikerül majd bekerülni. Nem is gondolkoztam rajta, de lehet, hogy takarékoskodok még belőle. Horgászfelszerelésre is költenék belőle egy bizonyos összeget. Mindent az unokáimra költenék. Van egy kollektívánk, akivel játszunk, és hát ez közös lenne, meg egy utazásra. A 25 játékos az élő show közben nagyon izgult. A győztes végül nem a műsor előtt kérdezettek közül került ki. A pályázási feltételnek megfelelően kell jelentkezni, és a kisorsoljuk önek, akkor itt vannak, itt lehetnek, izgulhatnak, mint például most is, hogy ki az, aki kijön, segít nekünk, és ezzel 1 millió forintot nyerő nem más, mint Kukucska Zoltánné Dunakesziről! Marikát férje kísérte el a stúdióba. Én jobban örültem, mint ő szerintem. Van 3 unokánk, jön a 4., van hova költeni. Nagyon sokszor pályáztunk, és először jöttünk.